így az adás, de hát a kémek krémjének egyik alakulata lebukott. Úgyhogy kapcsoljuk is a helyszíntudósítónkat. Tükó, csak kettő, hol vagytok? Terület biztosítva. Itt van, gyere! Jó, ez az, itt vagyunk, nagyon jó. Egyes terep biztosítva, kettes terep rendben, hármas, úgy látom tiszta, négyes, még egy Garázdálkodnak egy kicsit rajta, lehet, hogy valami van, valami... Menjünk a hármasba, jó? Jó, rendben. Megvannak, itt vannak a háznál, itt vannak, ugye itt vannak. Nem vagyunk itt, de most lefügg. Figyelj, csak. Senki sem mozog! Nézd a falhoz! Na mi van? Kémek, krémje, mi? Igen, halló, most kaptok a hírt. Lebukott a félelmetes kémcsapat, a kémek krémje. Hogyha lebukott ez a fantasztikus kémcsapat? Nem szeretnék róla beszélni, ne haragudjon, de ez szerintem ez magánügy, és nem értem a sajtónak, miért kell mindig mindenbe beleavatkozni. Sikerült erről az ügyről megtudni, a szó ismét a stúdióvé. Köszönjük szépen, és akkor most egy vendéget üdvözölhetünk a stúdióban. Mi történt? Hát elég nehéz erről beszélni, ugyanis a legelitebb csapatunk bukott le bevetés közben. Hát sajnos a felnőtt alakulatok lebuktatták ezt a szupertitkos kémkölyök alakulatot. Tényleg rettentő nagy bajban vagyunk, hiszen egy hatalmas dolog előtt álltunk, éppen készültünk rá, úgyhogy sajnos most meg vagyunk lőve, mi a kémek krémjének vezetősége, nem tudunk mit csinálni. Azt terveztük, hogy új csapatot állítunk a helyükre, de hát ez elég nehéz. Nagyon meg kell őket válogatni, hiszen ez egy világot átszelő, fantasztikusan nehéz dolog. Tudtunk szerint elég sok lenne a pályázó erre a posztra, úgyhogy még kérdéses, de titkos csatornáinkon keresztül ezek a pályázók mindent meg fognak tudni, sajnos többet nem árulhatok el. Legyen elég annyi, hogy bajban vagyunk. Lebuktatták a legelitebb csapatunk bukott le bevetés közben. Lebuktatták.